Kész a vacsora! Le a kalappal! Tényleg komolyan veszed a fogyókúrát? Persze! A könyv szerint, ha kicsi a tányér, keveset eszünk. De csak akkor, ha egy kis tányért használunk. Miféle diéta ez? Az a szénhidrátmentes, az a magas fehérjetartalmú, az az 5-2-es, az meg a 2-5-ös, és az ott a... Pita, pita, és ez pita. Mi? A jutalom! Na hát, papus, tetszik a vadonatúj garbód? Nincs rajtam semmi garbó. Vagy úgy, ez a saját valódi nyakad. Biztos, hogy bevált a diétát? De még mennyire pompásan érzem magam, eltölt az energia. Főleg azért, mert 16 órát aludtál. Kihagytam egy napi étkezést. Különös, amióta fogyózok, olyan gyorsan fogy az étel, hogy minden nap vásárolnom kell. Talán rosszul csinálok valamit. Megvan. Házhoz hozatom az élelmiszert. Kész. Akkor menjünk el a boltba. De most rendeltél egy csomó ételt. Addig is harapnom kell valamit, nem? A rágás az egyik legjobb kalóriaégető. Megy a nap, mire ide ér. Szerintem ez a fogyókúra nem sikerült. Na jó, segítünk rendesen fogyókúrázni. Mit tudtok ti a fogyókúráról? Itt van az internet, nem kell tudnunk semmit. Segítünk a soványságban. Bemutatunk a lapos hasnak. Majd azt mi? Hiszem, ért a szóból. Ha komolyan veszed a dolgot, őszintén be kell vallanod mindent, amit megeszel. Van olyan étel a házban, amiről nem tudunk? Hát... Apa! Azt hittem, ez majd jól összezavar. Családi album. Ez nem olyan nagy baj. Várj egy kicsit. Elég volt. Zárt intézménybe mész oda, ahol nincs étel. Harudacska, hallasz? Ismétlem, harudacska, hallasz? Minden csendes, ismétlem, minden csendes égő bagó. Így bagoly vagyok! Várj, hallok valamit. Mintha rágna valaki. Mit csinál oda bent? Nem tudom kivenni. Te látsz valamit? Hamburger, ismétlem. Hamburger van nála. Be kell hatolnod. És Darwin, légy óvatos. Papus! Nyoma veszed! Lehetetlen! Mit látsz oda bent? Jószagú ég! Egy hamis hamburger! Ez biztos csapda! Megszakadt! Hűtő! Újabb mélypont. Aha, elég ismerős mélypont. A papus villámgyors ételről van szó. Te is arra gondolsz, amire én? Étellel veszük majd rá a sportolásra! Ez nem szokott bejönni. Nem kellett volna előtte